Tegnap este már bő egy órát Kiscsécsen töltöttünk. Ez a délborsodi falu a GFK csoport vásárlóerőt vizsgáló tanulmánya szerint Magyarország legszegényebb települése. Keddi műsorunkban azt vizsgáltuk meg, hogy a szegény és elszegényedő falvak sorában mennyire tipikus sorsú település Kiscsécs, egyáltalán a szegénységnek mik a kritériumai manapság. Példákat mutattunk arra, hogy hogyan boldogul itt egy 5 gyerekes asszony, akit a pénztelenség depressziósá tett, vagy egy ifjú pár, akiknek egyetlen vágya, hogy végre maguk mögött tudják a házat, ahol 3 család él 3 helységben. Kiscsécsre meghívott vendégeinkkel szót váltottunk a munkanélküliség helyi arányairól, a helybeliek 90%-ának nincs munkája, és azt is megpróbáltuk kideríteni, hogy az itt élőknek vajon lehet-e esélye a felzárkózásra. Ma este folytatjuk a kiscsécsi példa bemutatását, azt gondolván, hogy az itt tapasztaltak talán Magyarország bármely kis településére jellemzők lehetnek. Kezdődik a Friderikus Most speciális kiadásának második része. Önök az ATV műsorát látják. Ez itt a Friderikus Most. Esti közéleti politikai műsor az ország legszegényebbnek mondott településéről, Kiscsécsről. Friderikus Sándor következik. Jó estét kívánok, tehát ismét Kiscsécsről jelentkezünk. Ebben az úgymond zsákfaluban alig 200-an élnek, Budapesttől 2 órányi autóta található, és a GKI vásárló erő index kutatása szerint ez az ország legszegényebb faluja. Ugyan nincs Kiscsécsen óvoda, nincs iskola, nincs orvosi rendelő, élelmiszerüzlet sem, sőt, még az egykori kocsma is csődbe ment. Meglepően jó állapotú házakat, jócskán rendben tartott kerteket láttunk itt. Tegnap este ugyancsak innen sugároztuk a műsort, és az itt élők, Kiscsécs polgármestere, jegyzője, regionális és országos vezetők társaságában azt beszéltük meg, hogy mi a jelenlegi helyzet, és vannak-e perspektívái egy ilyen kis magyar településnek. Ma este szintén vendégek jelenlétében tovább folytatjuk az oknyomozást arról, hogy miért nem képesek integrálódni a fejlettebb régiókhoz ezek a térségek. És akkor most bemutatok önöknek egy olyan törekvő, szintén Kiscsécsen élő fiatalembert, aki nem adja föl, céljai vannak, tervei, ötletei, igaz, hogy néha álmodozik is. Havi 20 000 forintról, de leginkább egy lóról. Budai Róbert 30 éves, 7 éve él Kiscsécsen. A korábban állami gondozott fiatal férfi az intézet után jószerivel kamaszként a francia idegen légióban próbált szerencsét. Mivel kilátástalannak látta a jövőjét, úgy gondolta, a légió megoldást jelenthet. De csak 2 évig bírta, 20 évesen visszatért, és 8 éven át egy vállalkozó mellett vállalt testőrködést. Kiscsécsre évekkel ezelőtt elveszett neki itt mostoha testvérét jött megkeresni, és hogy ismét együtt lehessen a család, maga is itt telepedett le. Manapság állatai között érzi magát a legjobban. Kutya, tyúkok, kecskék népesítik be udvarát, és már félig felépült a lóistálló is. Bár bizonyos, hogy kihasználatlanul fog állni, hiszen lóra egyelőre nem telik. Saját kis gazdaságát nap mint nap fejleszti, és bár ez neki még csak havi 20 000 forint hasznot hoz, bízik abban, hogy bevétele hónapról hónapra nőni fog. Házát 600 000 forintért vásárolta, ebben jelenleg 4-en élnek. 2 gyereke van, Dominik 2 éves, Stefánia 5 lesz augusztusban. Róbert tervei között szerepel, hogy a falu gyerekeinek saját udvarán játszóteret épít, vagy legalábbis egy kis körhintát. Ugyanis Kiscsécsen egyetlen játszótér sincs. Hősünk váltik hisz abban, hogy aki nagyon akar, az képes is 1-ről a 2-re, sőt, még tovább jutni. Itt van már élőben is Budai Róbert és felesége Budainé Vas Nikolett. Szóval az a filmből is kiderült, de hát magam is tanúsíthatom, mert eltöltöttünk itt néhány napot, hogy tényleg törekvő, nagyon becsületesen dolgozó, szorgalmas emberek. Ugye van konkrét terve is itt a kecsketenyésztés, meg hát lóról is álmodozik. A lóval aztán mi a szándéka? Hát avval szeretném a téli tüzelőt behozni magunknak, hogy könnyebb legyen. A fuvarozás? Igen, fuvarozás, a házépítés, majd később ugye homokot lehetne felhozni a sajó széléről, sódát lehetne, hogy a ház épülhessen.
Miben várnak segítséget, és kiktől kapnak segítséget itt a faluban, ha kapnak egyáltalán? Nikolett már ingatja a fejét. Arról lenne szó, hogy ha lehetne ilyen dolgot csinálni, hogy tehát állatfejlesztésről lenne szó, tehát nem kapok olyan semmiféle segítséget és hozzájuttatásokat, amiből ki lehetne ebből törni. Magyarán tehát hitelre lenne szüksége, vagy milyen fajta támogatás, hogy megvegye azt a lovat? Tehát az állományra ugye lehetne pályázatokat beadni, falugazdász ebben az esetben semmit sem közölt, illetve nem Kicsoda, segít. Falugazdász? Van a falunak egy gazdásza? Igen, aki jelenleg Kesznyétenben tevékenykedik, és mi hozzátartoznánk elméletileg. Mit tudna segíteni, vagy mit kért a falugazdásztól? Hát például pályázatokat, milyen esetekben lehetne benyújtani pályázatokat, hogyan, mennyire, tehát hogy ezeket a dolgokat én nem vagyok ebben tisztában. És ha megkérdezte a falugazdászt, akkor ő mit felelt? Így van. Nem tudott konkrétumokat mondani, mivel hogy más emberekkel foglalkozott, illetve a magyar emberekkel, a földekkel foglalkozott, és azokat igazította elsősorban. De magyarán azt szeretné, hogy kapna kezdőtőkét, hitelt a vállalkozásához? Így van, hogy beindulhassak. Így Aha. van. Kiscsécs egyáltalán, hogy nyere valamit, vagy pályázatokon indul-e, és azok eredménnyel zárulnak-e, arról tud valamit? Hallomásaim szerint, tehát a közelebbi falukból hallottam, hogy igenis Kiscsécs nyert pályázatokat, de azokat sajnos nem közlik velünk, nem hozzák nyilvánosságra, nem tudom mi ennek az oka. Azt tudja, hogy körülbelül milyen pályázaton mennyi pénzt nyert a falu? Ezt nem tudom megmondani, és hazudni is akarok. De hova lett a pénz, vagy egyáltalán erről mi a tudomásuk? Szóljon, Nikolett, persze. Nem tudunk, hogy hova lett a pénz, úgyhogy erről semmi. A nép itt Kiscsécsen a pályázatokról nincs felvilágosítva, hogy hol vannak a pénzek. Tehát nincs kiplakátolva, nem hozzák nyilvánosságra. Most tehát ha nyertünk is valahonnan egy kis pénzt, megpróbálják a kisebbséget ezzel eltakarni, hogy csinálnak évente augusztusban a falunapkor egy sátoros bált. Nem értem, hogy ki a kisebbség, hát itt a lakosság 90%-a a többség magyarul, tehát a cigány. Minden. Így van. Na de akkor nem értem, hogy mit próbálnak meg velük? Hogy tehát avval akarják eltakarni, hogy igenis nyertek pályázatot, de azt nem mondják meg nyilvánosan, hogy mennyit. Csinálnak belőle egy bát, egy sátoros bát, mindenki jól érzi magát, leisszák magukat földig, és akkor ebben minden el van intézve. Ennyivel ki van szúrva a falu szemben? Ennyiből áll Kiscsécsnek a programja. Aztán a kisebbségi elnök is próbál erőlködni, ő meg úgy csinálja ezeket a dolgokat, hogy próbál foci meccseket szervezni, söröket osztogatnak, tehát dobozos sörökre gondolok, kólákat a gyerekeknek ugye, és ezzel is el van intézve minden. Bár az nekem már meglepően hangzik, hogy van kisebbségi önkormányzat, ahol a kisebbség a többség? Igen, mert van egy nagy önkormányzat, és külön egy kis önkormányzat, egy kisebbség. Miért van erre szükség, ha egyszer a kisebbség a többség? Ezt nem tudom. Fogalmam sincs. Jól jár ezzel valaki? Vagy valakik? Szerintem igen. Igen. Ne engedjék, hogy bebeszéljem, én ezt kérdezem. Szerintem igen, hát persze, hát de most ez evidens. Evidens? Persze. Nekem nem, messziről jött embernek. Milyen értelemben evidens? Hát milyen értelemben? Hát figyeljen ide, hát ott ül. Ő a kisebbségi elnök. Biztos nem azért csinálja, mert ő jótékonykodik például a falunak. Így van. Csak jár neki valamilyen összeg. Na de azért mondjuk végigjöttünk itt a falun, hát takaros házakat látunk, ezt már elmondtam a tegnapi adásban is. Van betonozott út, van közvilágítás, van artézik út. Igen, annak idején tehát nem a polgármester hozatta be ezt, hanem régebben a Lungrodom hozatta be ezt. Miért? Ezt a vizet. Ők nyerték ezt a pályázatot, és ők is hozták be. De épül óvoda, mint hallottuk tegnap este. Igen, 10 éve már igen, közel. Hány éve? Nem, 10 nem, egy olyan 5-ösre tippelek. Itt az lett szó, hogy egy évig járnak Kesznyétenbe a gyerekek óvodába, aztán amikor felépül az óvoda, aztán visszajöhetnek ide. De ebből nem láttunk mi semmit. De mit gondolnak, hogy mi a sejtésük? Miért épül ilyen hosszan az óvoda?
talán nincs rá pénz, vagy nem is tudom hova tűnnek. Hát pénz van rá, hallottuk, hogy itt különböző pályázatokat nyertek. De akkor miért nincs befejezve? Olyan kicsi ez a település, miért nem kérdezik meg? Naponta találkozhatnak a polgármesterrel, nem? Miért? Mert ha megkérdezünk tőle, például tegyünk fel, megkérdezem én a polgármestert, hogy legyen már szíves, miért nincs kipakátolva a pályázat oda-arra a falra, hogy mit nyertünk mi. És akkor azt feleli vissza a többségnek, hogy mert semmi közöttök hozzá. Például ezért. Ez konkrétan megtörtént? Így van. De akkor miért választják magyarul meg 4 évről 4 évre? Magyarul megmondva kúnyolódik ő is a néppel. Egy pillanat, bocsánat. Azért választák mert itt Kiscsécsen többnyire testvér, rokon, és ezért. Önök nem rokonai? Nem. 80% valóban Balogh, ugye? Igen. A falu 80%-a. Így könnyű megnyerni egy polgármesteri címet, nem? Van a polgármester hivatalnak például autója. Itt én olvastam a leírásban, mi több, hát találkoztunk is vele, hogy megkönnyítsék ezzel a közlekedést. Igen. Ezzel mi a helyzet? Tehát ezt a kisebbségi elnök használja, tehát nem a falu érdekeit szolgálja, mint falugondok, hanem ezt az autót saját célra tulajdonította, ezt lehetne úgy is mondani. Tehát saját célra használja? Saját célra használja, így van. Hallottam már olyat is vele, hogy fát hord vele, vagy bármit. Nem családtagoknak van, meg rokonoknak ugyanez a szitu itt is. Nem ő viszi be a szomszédos faluba a gyerekeket reggelente? Igen, hazahozza az iskolából őket, és reggel hazahozzák a postát a hivatalba Girincsre. Mert nem a mi postánkat, a községét, hanem a hivatal postáját hazaszállítjuk. Arra is szükség van. Igen, és délután hozza Hogy érkezik ide a lakosság postája? Az van kocsival. egy postás. Tehát kocsival lemegy, tehát ez a falugondok, és felveszi a hivatalnak a postáját. Na most, de úgy érzik, vagy úgy gondolják, hogy az autót is saját céljaikra használják ezek a elöljárók? Így igaz. Volt már arra precedens, tehát olyan példa, hogy szerettem volna menni tehát valahova, és erre az volt a válaszol, hogy nem érek rá, megyek horgászni. Tehát volt ilyen szitu. Már hogy az autó nem ér rá. Így van. Maga pedig hivatalos dolgát intézte volna? Így van. Na most azt mondják meg, hogy például itt ezt hallottam, de hát vagy így van, vagy nem, hogy a gázt nem engedték bevezetni. Igen, volt ilyen, tehát erről is szó, hogy felajánlották a polgármesternek, hogy behúzzák a gázt Kiscsécsre, ugye mert nincs gáz, és ő elutasította, és olyan válasza is volt erre, hogy minek nektek a gáz, hogyha egyszer nem is fogjátok tudni majd fizetni. És nem volt igaza? Hát tudnák fizetni? Hát nem tudnám, de azért iparkodna ő is, ugye, hogy pénzileg támogasson minket, a falu támogasson, hogy igenis ennek a falunak kell, hogy nem menjenek az emberek fáért, tehát lopni az erdőre, ugye, hogy agyonra büntetik őket, nem hogy segítene, inkább elnyomna minket, tehát elnyom minket. És ezért nem fejlődik a falu, ezért. Kaptunk egy csokorra valót, mindjárt megkérdezzük természetesen mindezekről Balogh Tibor Kiscsécs jelenlévő polgármesterét, de előtte bemutatok szintén valakit a helybéliek közül, aki hát ehhez hasonlókat mesélt itt nekem az elmúlt napokban a kamera jelenlétében. Kalocsi Emil vagyok, Kiscsécsi lakos vagyok, betanított vasbetonszerelő vagyok, de viszont most lakatosok mellett dolgozom Visontán. Hány éves? 33 éves vagyok. Itt is született Kiscsécsen? Itt születtem Kiscsécsen. Van egy kisfiam, egy 11 hónapos kisfiam. Miből áll a munkája? Lakatosok mellett vagyok kisegítő. Az mit jelent? Megfogjuk, például leveszek 10 csavart, vagy hegesztő, megfogok egy vasat még oda, hegesztenek. Ez segédmunka? Igen. És amellett eltanulom még egy-két dolgot, amit már rám tudnak bízni. Mennyit keres ezzel naponta? Naponta körülbelül 4000 forintot. Egy hónapban mennyi jön össze? Körülbelül 90 000. És abból szűkösen, vagy azért telik? Hát azért nagyon szűkösen, mert azért próbálunk úgy is megélni, hogy jószágot tartunk, az is pénzbe kerül. A mi feltartásunk, a gyerek iskolába jár, rengetegben van a gyógyszer gyereknek, a kisgyereknek. Mi a baj a gyereknek?
Hát mostanában már most elég hosszú ideje meg van fázva. Például a legutolsó tabletta vagy a szirup az 900 forint. Szóval elég nehezen élünk. És akkor állatokat tartanak itt a háznál, azokat igen. Levágják és igen, azt dolgozzák fel? Ebből próbálunk még valamit segíteni. Úgy megélünk. Milyen hely ez a Kiscsécs? Hát egy szegény kis falu. Nincs semmit? Sem az égvilágon. Hát a legutolsó boltig, vagy valami, hogy sem az égvilágon. Se óvoda, se iskola? Az abszolút nincs, már mióta én az eszemet tudom, az nincs. De körülbelül egy jó pár éve boltos sincsen. Miért? Hogy volt boltos, csak elment? Igen, volt boltos, csak szegény meghalt. És akkor hova járnak bevásárolni? A környező falukba, vagy Tiszólyvárosba. Keszéten vagy Girincs. Mert más lehetőség nincs. Azt hallottam, hogy van egy-két olyan ember, aki az autóját felajánlja, és bizonyos összegért beviszi igen. azokat, akiknek szüksége van a bevásárlásra. Igen, akinek autója van, az felajánlja, mondjuk, hogy Tiszólyvárosba vagy a környező falukba elviszi a boltba az embereket. Holott volna falugondnok. A falugondnok mit csinál? A falugondnok azt csinálja, hogy semmit. De mi lenne a dolga? Neki az volna a dolga végül is, hogy a kéréseknek például, hogy a beteg a gyerek, akkor levigye Keszétemre például a szomszédfaluba orvoshoz, holott ő ennek nem tesz eleget, mert megmondja, hogy nem. Volt olyan, a feleségem beteg lett. Idegileg kapott valami betegséget, és akkor nagyon rossz, mert rosszul lett, mentőt kellett hozzáhívni. Bementem a polgármesteri hivatalba, hogy segítsenek, a falugondok figyelj le az orvoshoz. Nem, meg kellett várni. De mivel tagadta meg, milyen indokkal? Ő személy szerint, nem tudom, hol tartózkodott, nem tudták előkeríteni. A hivatalból is telefonáltak a mentőknek, a mentőknek másfél óra szállba el még ide értek. És a munkaidőben valaki ilyen pozíciót tölt be, akkor mit keres például halászni abba az időbe? Neki van egy kiszabott munkaideje, amikor itt kéne a falu rendelkezésére állni? Természetesen. Ez minden nap hánytól hányig tart? Gondolom egy 8 órás munkaidő. Amellett el tudom képzelni, hogy sürgősségi állapotban is kéne ki állni, hogy bármikor készenlétben legyen. Az ő rendelkezése áll mondjuk egy autó, amivel ezeket a dolgokat véghez vihetné? Tehát ami mondjuk, ha szükség van rá, akkor a beteget beviszi? Áll, így van egy autó, amivel ő ezt a munkáját el tudja végezni. Ezt is az önkormányzat fizeti? Igen. És? És ez szinte a saját magának, a tulajdonának tekinti, így van. De azzal a magán részére, a saját részére úgy megyem fáért, téli tüzelőért, úgy megyem, éjszaka többet megy a kocsi, mint nappal, mennek vele mindenhova, az ő családja, stb. Tehát ők úgy használják ezt, mintha a saját tulajdonok lenne? Van, igen. És akkor, hogyha véletlenül valaki szól, hogy hát ez és ez gond, drasztikusan elküldi a semmibe. És miért tűrik? Mert tűrni kell. Most ez például nem tudom, hogy a faluba végül is a nép mit mondott el önnek, de sokan nem merik megmondani a saját véleményüket. Például bolt nincs, azért nincsen bolt, mert van bolt, de még sincs. Hogy hát bolttal mi nem találkoztunk. Amire ki lett volna írva épület, hogy élelmiszerüzlet, ilyen de viszont elmegy a stáb innen,
mi ketten maradunk, és akkor nyugodtan mehetünk, azt veszünk, amit akarunk. Hol? Tripla áron, háznál. Háznál? Van, aki arra rendezkedett be a házanál, hogy mindenféle élelmiszercikket árul? 3-szoros árák. Úgyhogy egy kiló liszt, azt hiszem, hogy 84 forintba kerül. Az 840 forint 10 kiló liszt, ugye? 10 kiló lisztet 2000 forintért adja. Egy ilyen szegény falut így megsarcolna? Igen, a szegény embert még jobban kizsákmányolni. És erről tud mondjuk a polgármester? Persze, természetesen tud. Tehát ez egy konkrét személy, akit néven tudna nevezni, hogy melyik utcában ki az, aki boltot nyitott otthon. Igen. Ez az üzlet beindult egy piciből, és felment nagyra. Ez beindult a pédakli cigéből, cigarettából, még a feleségből, amit ő gyártott össze, és akkor felment egy bolttá az évek során. De nem értem, miért nem érdeke a polgármesternek itt létrehozni egy legális boltot, tehát ami mindenki, és nem 3-szoros áron ad, hanem normál áron. Mert a polgármester is ugyanezt csinálja. Mit? Ugyanezt a boltot. Ugyanebben a boltban részes? Nem. Ő neki egy másik ugyanolyan boltja van. Így 2 ember árul, a polgármester meg egy másik, ugyanígy. Volt itt jelentkező, nem enged be a polgármester, és ez az ember, akinek a felesége képviselő, őnek is a kezebe benne úgy, hogy horra teszek, és a többi képviselőnek azt kell csinálni, amit ők mondanak. Hiába van a képviselő, mert semmi nem érne, mert azt mondja, hogy ez van, akkor az van. De ezt miért tűri a falu? Mert tűrni kell, mert mint egy birkanyáj. És arra nem gondoltak, hogy mondjuk egy felsőbb hatósághoz fordulnak? Csak én buta vagyok, hogy kihez forduljak. Ha tudnám, hogy kihez kell fordulni, már régen hozzáfordulok. Nem volt időm még, a munkám nagyon leköt, hogy tovább lépjek, megkeresem azt, kihez kell fordulni, de fogok intézkedni, az biztos. Szóval azért nincsen bolt, mert nem engednek be boltost. Ezt a pici kis falut annyira sanyargatják, hogy az eszméletlen. De most, hogyha megkapnak mondjuk egy költségvetésre, megpályáznak valamit, az tudja, hogy nem lesz kész. De a pénz azért ide jön? A pénz az persze. Ez mit jelent? Zsebbe. Magánzsebbe? Itt a kisebbség például, egy az egybe el kell törölni a kisebbségi önkormányzati képviselő? Így van, az egészet el kell törölni, meg kell szüntetni, mert semmi értelme az, hogy ők léteznek. Miért? Mert csak a tiszteletdíjat veszik fel, ennyi az egész. Ennyi. Falagonnak itt a kisebbségnek az elnöke, neki van mindene. Például megpályáznak tavasszal kertbe való ültetni valót. Egy-egy zsák krumplit például szétoszt minden családhoz egy-egy zsák krumplit. Neki marad 30. Ezzel minden így van. Volt már úgy, hogy nyúl jött, kapott mindenki egy pár nyulat, ő neki volt 30. Kaptak tyúkot, kapott mindenki 10 darabot, neki volt 100. Csak azt nem értem, hogyha ez ennyire világos, és a többség számára ez ennyire világos, akkor 12 év óta hogy választják meg újra ugyanezt a polgármestert? Mert itt családok vannak. Családokból áll az egész dolog. Tulajdonképpen a falu 80%-a egy család, ugye? Ezt igen, mondják? Igen. És akkor az egyik család az olyan befolyásolható, például egy nagy hatalmas család, olyan befolyásolható, hogy előtte már a polgármester tevékenykedik választás előtt, hogy jó legyen neki minden, meg stb. Bejön ide, 4 éven keresztül nem jön be ide, akkor bejön ide beszélgetni. Máskülönben fogja, nem áll szóba annyira a pekhenni, nem áll szóba, csak jó, majd elmondom neki. Bejön ide beszélgetni, stb. Mit tudom én, ilyen bál lesz, olyan bál lesz, bál akkor a primitív buta embereket megveszi. Olyan bárt csinálok, hogy minden folyni fog. Azért rászavaznak. És a másik az, hogy tisztában van az egész nép azzal, hogy más nem lesz esélyes, csak ő. Semmi gondom nincs a polgármesterrel. Csak ez, hogy kisemmízi a falut, és akkor hagyja az ilyeneket megtörténni.
Na hát akkor folytatjuk a polgármester urat, és itt van az előbb megszólaltatott Budai Róbert is. Szóval polgármester, amit itt hallottunk, hát ez nem kevés volt vádakból. Mi a válasz ezekre a súlyos állításokra? Semmi, mert ez Nincs semmi válasza? nem igaz. Mert semmi nem igaz. Ott ülöm mellett Budai Róbert, aki élőben Volt mondta el. vőm, azért vádol, mert volt vőm, hogy mondjam, ezt tudják meg mindenki, és azért vádol engem, mert én elpataroltam a lakástól, mert jó viselkedett. A pályázatokkal kapcsolatosan, amiről beszél, hát nem tudom, milyen érdeke fűződik ahhoz, hogy én óvodára pályázok, vagy valahova. Hát ő attól nem lesz még gazdagabb. Hát amit ő elmondott, hogy csak szeretnék tudni, meg a falu emberei szeretnék tudni, hogy milyen pályázatokon, milyen pénz érkezik jobban tudják, ide. mint én, Friderikus Nem úgy úr. tűnt. Jobban tudja, ne, hát hogy ő nem tudja. De a többi 200 ember biztos, hogy tudja. Biztosan, hogy tudja. Róbert? Ez így nem igaz, ez a történet. Az előre visszatérve, havonta 20 000 forintot fizettem én a polgármester úrnak, hogy én ott lehessem a lakásába. Jó, de szerintem a személyes ügyben azért nem menjünk bele, mert ez a történet ez úgy, ahogy van, ezt felejtsük el, mert ez nem igaz. Másik dolog az, hogy... De miért fizettél 20 000 forintot? Mindegy. De miért? Mert tartottál a kétettel, igen, de azért mondjuk, amit az autóról itt mondott, amit itt az autóról mondott Kalocsai Ernő például, jól mondom, Emil, bocsánat, tehát, hogy rendeltetésszerűen, szó sincs arról, hogy rendeltetésszerűen használnák az autót. Aztán, hogy a falu boltja tulajdonképpen azért nincsen, mert hogy ön, meg még valaki itt a faluban a saját házánál tart boltot. Ez mind? Hát ez mind hülyeség. Tehát nehogy az legyen, hogy mert én veje voltam, és azért beszélek így. Vannak olyan kiscsécsiek, akik járnak oda rendszeresen, és azért veszi fel őket majd később közmunkára, hogy ezt a pénzösszeget, amivel neki tartoznak a polgármester úrnak, ezt majd később le tudja vonni tőlük. Ez így igaz. Tehát senki nem mer felszólalni ellene, nem tudom miért, pedig én nem látok benne olyan, tehát olyan nagyon nagy, tehát hogy mondjam, tehát kiscsécsi polgármester csak, ugye? Másfele nem rendelkezik olyan nagy hatalommal, csak kiscsécsi felett, akik buta cigányság, így megmondom őszintén, csak te vagy okos. Csak te vagy okos. És sarokba tudja őket szorítani, aki tisztán lát. Például, amit a falu gondnokról mondtak, az sem igaz, polgármester úr? Hogy az autóját magáncélokra használja, és bárkinek? Most belekapcsolódok abban, miért nem lett a falu gondnok idehoz, hogy ő ezt meg tudja cáfolni? Be van rúgva most. Be van rúgva? Igen, és akkor ez a válasz. Be van rúgva, és megfenyegetett, amikor ment le biciklizni. Hallja népet, hogy röhögnek ezen? Igen. Hát akkor 10-valahány éve, hogy kemény vagyok, hogy merek a tévé előtt de hogy lehet vezetni berúgott embernek? Hát én nem tudom. Hát ez olyan hülyeségeket beszélsz. Itt jó sokan nézik a műsort, hát nyilván hallják is. Ha megkérdezek valakit is kérdezzem találomra, akkor igen? Kérdezzem meg nyugodtan. Én veszem most a fáradtságot. Kérdezzem meg nyugodtan. Én is itt megpróbálom. Kérdezzem meg nyugodtan. Jó. Hát olyan hülyeséget beszélsz. Kíváncsi vagyok. Hogy ez... Jó estét kívánok! Na hát akkor csak, hogy mennyire egyedi jelenségről van szó, itt ezt vizsgáljuk. Tessék közelebb jönni. Én csak arról szeretnék beszélni, hogy az én férjem kisebbségi tag. Igen? Ő az elnöke, és ez nem igaz, amit Emil mond róla. Nem igaz? Ez nem. Hát de mondjuk az önféle kisebbségi tag, tehát ilyen értelemben mondjuk valamilyen módon érintett. Érintett. Igen? Megkérdezem akkor ön. Ja, rendben van. Én is akarok erre reagálni. Igen. Mondja Emil, hogy a kisebbség minek kiscsése. A kisebbség tiszteletdíjért csinálja. Az én lányom benne van abban. Ő is tag. És akkor lemondtak a tiszteletdíjról, 2500 forint járt volna nekik. Ők felajánlották, az 5 képviselő nem kapnak tiszteletdíjat. Most megcsinálták a költségvetést, csináltak anyáknak is. Azért, mert szegény a falu, miért vegyék el? 2500 forinttal mire megyünk? Hogy ezek nem igaz, vádaskodások. Igen. Hadd kérdezzem meg önt egy pillanatra, tessék ide jönni, mert tetszett. Igen? Ön hogy látja? Mi igaz ebből? Úgy látom, hogy minden igaz. Hogy tudni? Amit Emil mond, meg a vejem is mondott, minden igaz. Úgyhogy nem kell itten hátterezni, ami igaz, az igaz. Kis türelmet kérek. Mikor vissza a gyerekeket tanácsadásra? Mikor beteg valaki, vagy az óvodába menni kéne a gyerekért? Mikor mennek le? Nem megy, mert Feri nincs. Miért kell hazudni? Ennyien vagytok, mint hazudtok. Ezt sem merik kimondani az
Pillanat, hadd kérdezzek. Jó, az rendben van, azt már tudjuk. Nem a tiszteletbírról van szó. Akkor hadd kérdezzem már meg a boltot, hogy amit a bolttal kapcsolatban elhangzott. A bolt is eljött ide egy fiatal ember, megcsinálta a boltot, vizet belevezetett, minden. Miért? Nem az ő ányok kiszolgáló, nincs bolt. Az ő ánya ott lenne, akkor lenne bolt. Így nincs ott az ő kislánya, nincs bót. Azért zárták be a bótot is. Már egy pillanat, miért nem való bót? Azért nem való ide bót, mert megkapják a pénzt, fogják magukat, mennek Giricsre, Keszétenbe. Tisztaújvárosba, akkor mindenki ide bót. Kétszer mennek, amikor vitte a fát. Pillanat, türelmet kérek szépen, akkor visszaülök beszélgetni. Jó? Ez nem igaz, amit ők mondanak. Jó. Mit tetszik mondani? Mit tetszik mondani? Ez meg még a jányai. Nem igaz. Nem. Fakadsz a hó, elmenni a gyerek mellett, a buszpárába is állnak. Egyszer ez meg lehet beszélni. Saját anyját se vette fel. Saját anyját se vette fel. Kicsi türelmet kérek szépen. Le tudom higgasztani önöket? Le tudom higgasztani önöket? Folytathatjuk a műsor? Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Mit raknánk még értem? Milyen pénz? Hát nem gondoltam, hogy darázsfészekbe nyúlunk. Milyen pénzt lehet elrakni? Polgármester úr, hát nem gondoltam, hogy darázsfészekbe nyúlunk. Szóval itt azért mondjuk fele-fele alapon jött össze az arány. 3 embert vagy 4 embert kérdeztem, hát egyik fel azt mondja, hogy minden igaz, másik fel azt mondja, hogy nem igaz. Még a 150-et meg kéne kérdezni. És akkor most én innen elemelkednék, jó? És hadd kérdezzem már meg a regionális vezetőket, hogy tulajdonképpen milyen mechanizmusuk van az ellenőrzésre. Tényleg én megengedem, hogy a dolgok nem így történnek, mindenki a maga aspektusából meséli a történetet, de milyen mechanizmust lehet beépíteni arra, hogy egy egyébként önállóan gazdálkodó település fölött valamiféle kontrollt gyakoroljanak? Van, az ászvizsgálat ott van. Többfajta ellenőrzési lehetőség is van. Egyrészt minden önkormányzat fölött törvényességi felügyeletet gyakorol a megyei közigazgatási hivatal, most már regionális közigazgatási hivatal. Bárkinek bármifajta törvényességi kifogása van, hozzá lehet fordulni, és jogorvoslatot kérhet. Tehát honnan tudják ezek az emberek, hogy hova kell fordulni? Hát, az egy jó kérdés. De erre nem kellene megoldást találni? De igen, de gyakorlatilag ugye hát a polgármesteri hivatalnak az dolga, hogy tájékoztassa. De ha éppen a polgármesteri hivatallal kapcsolatban merül föl bizonyos emberekben kétség. Akkor most elmondjuk, jó? Még egyszer, hogy a közigazgatási hivatal törvényességi felügyeletet gyakorol. De lehet fordulni, hogyha ne talántán bűncselekmény gyanúja fordul elő, akkor a rendőrséghez, vagy az ügyészséghez, vagy bárki máshoz. A probléma az, hogy én ezt értem, mert ismerem ezeket a szervezeteket, de itt a faluban ezt nem értik, és nem ismerik ezeket a szervezeteket, mint ahogy az a filmből is kiderült. Hát szerkesztő úr, a rendőrséget ismerik, nem? Hát véljük már. Nem az, hogy a rendőrséget is még, de hát ezek nem feltétlenül olyan ügyek. Szóval ahogy mondta, én annyira értettem, hogy ő nem tudja, hogy mi a lehetősége. Én arra gondolok, hogy ha valaki mondjuk a szabályokat, törvényeket sérti meg, amelyek egy önkormányzat működésére vonatkozik, akkor lehet, hogy nem feltétlenül tudja, hogy létezik egy közigazgatási hivatal. De az itt elhangzott vádaknak egy része az olyan volt, ami kvázi bűncselekményként is értelmezhető. Hát nyilván ön is azért azt érti, hogy ezek az emberek nem tudják egyáltalán azt sem, hogy van közigazgatási hivatal. Itt erről van szó. Tessék, Pali. Bocsásson meg, 100%-os volt a választás. Nagyon nehéz, hogy mondjam, az önkormányzati törvény úgy van megcsinálva, hogy alapvetően a választók ellenőriznek. Nem tudom. Szóval ilyen helyzetből, hogyha egy faluban ilyenfajta vádak, vagy legalábbis gyanúk megfogalmazódnak, akkor nincsen kiút? De van kiút, ezek a hatóságok vannak. De ezeknek az embereknek ezek a hatóságok ismeretlenek. Váltig állítom, anélkül, hogy szószólójuk lennék. De ami nekem itt zavar borzasztóan, az, hogy 100%-kal választották megint a polgármestert, nem? Jól emlékszem. Igen. Tehát, hát ezért mert én csalok, lopok, hazudok. Azért megérteni. Ugye az önkormányzati törvényt 90-ben azért csináltuk, hogy a helyi ügyekben csak ő illetékes, senki más nem. Tehát az önkormányzati törvénynek az a logikája, hogy az ügyek szét vannak választva, és a helyi ügyekben csak a helyi hatalmi testületek illetékesek, senki más nem. Ha törvényt sértenek, akkor lehet máshoz fordulni. De itt nagyon gyakran elég nehéz eldönteni, hogy törvénysértésről van szó, vagy csak, hogy mondjam én, szelektív ügyintézésről. Tehát, és akkor
azt a közösségnek kell megítélni, hogy az most helyes volt-e vagy nem. Egyébként mennyire tipikus az, amit itt láttunk, függetlenül attól, hogy mennyi ennek a realitása és mennyi nem? Abszolút tipikus. Abszolút tipikus. Az az igazság, hogy az emberek egymást marják végül. Nagyon sokszor okkal, nagyon sokszor ok nélkül, mert ez marad élettérnek. Na jó, akkor itt most tessék parancsolni még annyit. Csak, igen. Köszönöm. Egy valamiről azt hiszem, hogy legalább exaktül tudunk nyilatkozni, ezek a pályázati pénzek felhasználásai. Ugye itt két alapvető dolog van, de a pályázati felhasználásra vonatkozóan azt hiszem, hogy a kérdéskört le tudjuk zárni. Általában a pályázatokra az a jellemző, hogy utófinanszírozottak. Tehát gyakorlatilag nem előre kapják meg a pénzt, hanem az elvégzett munka alapján benyújtják a számlát. Általában van egy szervezet, amely megnézi, hogy azt a számlát arra használták-e föl, ami a pályázatban, tehát azt a pénzt arra használták, ami a pályázatban le van írva. Hát akár itt mondjuk az óvoda esetében is ez így van? Elméletileg így kell, hogy legyen, így van. Amiről dokumentumértékűen tudok nyilatkozni, hogyha szabad ezt mondanom, itt van a hulladéksziget, amikor jönnek be, azt látják. Ez egy 2005-ös finanszírozású program volt a regionális tanácsnak a támogatásával. Ez egyértelmű dolog, megvannak a követelmények, megvan a műszaki tartalom, és ezt ellenőrizzük, monitoringozzuk. Tehát a pályázati oldalon az ellenőrzés az egy szigorú ellenőrzést jelent. Hadd forduljak Bajnai Gordonhoz. Itt az előbbi részben látunk egy, hát mondjuk eléggé kellemetlen közjátékot, vagy hát legalábbis mondjuk, miután nem bíróságos, itt jöttünk ide játszani, tehát talán az sem nagyon szerencsés, hogy ebbe belementünk, de ha már így alakult. Általában véve egy településen, ha a pénz oda kerül, akkor milyen fajta ellenőrzési, hivatalból és országosan, milyen fajta ellenőrzési mechanizmusokat léptetnek életbe? Azt az imént már hallottuk, hogy utófinanszírozás van az esetek többségében. De mégis, ugye ezt államilag nagyon nehéz, vagy legalábbis én úgy gondolom, nagyon nehéz ellenőrizni. Nyilván jogszabályok, nyilván mindenfajta rendeletek ezt megpróbálják valamilyen módon behatárolni, de ha mégsem, akkor ki az, vagy mi az, aki kontroll tud gyakorolni? Hát a pályázati pénzek, tehát amiből fejlesztés lesz, valami létrejön, egy óvoda például, mint amit a történetben szerepelt, vagy iskola, vagy más funkció, ott az unió pénzeknél egy sok 10 éves tapasztalat van már amögött, hogy hogyan kell elkerülni azt, hogy a pénz kifolyjon és ne jöjjön létre valami. Már eleve a pályázatoknál úgy kell beadni az igényeket, hogy meg kell mondani, hogy mennyibe fog kerülni, mi jön belőle létre teljes dokumentációval, sőt, azt is vizsgálni fogjuk, és ennek nagyon nagy jelentősége van az ilyen településeknél, hogy fenntartható-e hosszú távon. Mert az egyik legnagyobb kockázat, hogy ennek az emlegetett 8000 milliárd forintnak egy részét esetleg olyan szép kő- és beton épületekre költjük, amit utána nem tudunk fenntartani az adóforintjainkban, vagy mondjuk nem lesz annyi gyerek a faluban, aki az óvodába vagy az iskolába menjen, úgyhogy még ezt is vizsgálnunk kell. Ez a pályázati szakasz. Na most utána rendszeres ellenőrzéseket tart éppen a Francsics úr által vezetett ügynökség ebben a régióban, hogy hogy halad előre ez a beruházás, eljutott-e odáig, ahova ígérték. Vannak nagyon szigorú időlimitek, ha pénz odaadásától kezdve 3 éven belül nem jön létre az, amire a pénzt odaadták, akkor a pénz hátralevő részét elveszítik. És ezt az egész tevékenységet egyébként ellenőrzi országos szerv, a pénzügyminisztériumhoz kapcsolódóan működő KEHI, és mindezen túlmenően pedig véletlenszerűen az Európai Unió is küld ki ellenőröket, auditorokat, akik külföldiek, és ide jönnek és megnézik, hogy létrejött-e az, amire pályázott az illető. Mondjuk azt valószínűsíteni lehet, hogy ha az óvodára jön ide pénz, akkor az óvodára is lesz az elköltve. Igen, és annak létre is kell jönni, sőt, ha 5 éven belül az óvoda elkészülte után az óvoda mondjuk megszűnne, nem maradna fönn, akkor is vissza kéne adni a pénzt valahonnan, mert akkor nem felelt meg annak a fenntarthatósági elvárásnak a dolog, amire a pénzt odaadták. Hadd tegyek hozzá annyit, Szerkesztő, hogy sok éve foglalkozom már ilyen fejlesztési pénzekkel kapcsolatos ügyekkel. Az én tapasztalatomban egyetlen egyszer sem fordult elő, hogy nem arra használták fel a pénzt, amire kapták. Olyasmi esetleg benne van a játékban, hogy egy kicsit más műszaki tartalommal eltértek a tervtől, néha indokolatlanul, néha indokoltan, ezért is járnak bizonyos fajta szankciókat, csak nem tudják magyarázni. De az, hogy kapnak valamire pénzt és nem arra költik el, ilyesmiről én nem tudom. Hadd kérdezzem meg Juhász Pált, a szociológia milyen korrekciós megoldásokat tud arra az esetre, amikor egy adott településen
a lakosság bizonyos százalékának nem megelégedésére költik a pénzt, vagy legalábbis nem ellenőrzött módon, mert azt hiába mondja, hogy 4 évente van választás, 4 évente le lehet kit váltani, de nyilván menet közben vagy időközben is kellene ezt a kontrollszerepet valaminek vagy valakinek gyakorolnia. Ez megint attól függ, miről van szó. Ha külső finanszírozás van benne, hogy akkor volt szó róla. Ha a község saját forrásairól van szó, akkor igaziból csak a testület tehet valamit, másnak nincs lehetősége. Ez sajnos így van, tehát ez tulajdonképpen arról van, hogy a törvények mindig a kormányzás stabilitására is figyelnek, tehát csupán azért, mert vitatható valami, még nem, gondolj meg, hogy akkor mi lenne, ha bárkinek kételje támad, mindent ezt szeretne zavarni. A polgármestert a testület ellenőrzi. Hát azért, hagyd tegyek hozzá, ez nem teljesen így van, ha nem haragszom. Tudnék, ugye az önkormányzati törvény azt is előírja, hogy évente legalább egyszer úgynevezett közmeghallgatást kell tartani. Ilyenkor meg kell hívni a falu valamennyi lakosát, és a polgármesternek oda kell állni, és mindenről be kell számolni, és bárki feltehet kérdéseket. Polgármester, itt van ilyen minden évben? Van, igen. Minden évben van. Robert, hát miért nem járnak el? Ott mindenről tudhatnának akkor, mindenről első kézből informálódhatnának. Lekezelnek, teljes mértékben lekezelnek minket. És ezért nem tudunk hozzászólni a dolgokhoz, ezért. Ez mit jelent, hogy lekezelnek? Mert hiába szólalunk fel, hogyha lenne is értelme és eltakarják. Tehát nem tudnak mit csinálni. Mert ugye mindenkinek be van fogva a szája, ezért nem. Hadd szóljak már hozzá. Parancsolj, egy Zóra. Tehát én ezek mögött, a megnyilatkozások mögött személyes indítatást érzek. Bár mondjuk egy vagy másfél hónapja van, azt mondta a településen, hát tehát olyan nagyon nem ismeri a helyi viszonyokat. Ma 2 hónapja, hogy kinevezett az együttes ülés, de hát hadd mondjam el, hogy úgy a polgármester úrral is a munkakapcsolatom, mint a személyes kapcsolatom alapján én nem feltételezek ilyen negatív jelenségeket se polgármester úrról, se a falugonnokról. Polgármester úr, hadd kérdezzem meg, illetve nyugtasson meg, hogy azért itt sem a Kalocsai Emilnek, sem a Budai Robertnek nem lesz bántódása, miután elmegyünk innen. Az én részemről miért lenne ugyan? Én kit bántottam még? Na jó, köszönöm szépen, akkor most így a műsor vége felé, mivel Kiscsécsen belülük van a legtöbb, következzenek a gyerekek, ők hogyan látják a falut, az itten életet, saját cigányságukat és jövőjüket. Hogy tanulsz? Hát, akkor gyengé. Gyengé? Nem olyan jó. Az mit jelent? Van bukás? Én csak az olvasásból bukok. Hát nem lennék ilyen büszke rá, mosolyogva mondod. Nem tudsz olvasni? Ön meggyőzli. De tudom, Pufi. Csak? Tomi. Hát csak... nem tudom egyetlen mondani a szavakat. Hányadikba jársz? Én 3. 4. járnak, csak anyu visszamaradhatott egy éve. Mert? Hát mert még nem tudtam olvasni, írni, számolni. Én nagy fiú vagyok. Te mit mondtál? Én nagy fiú. Egy nagy fiú vagyok. Te nagy fiú vagy, azt látjuk. Nagyon nagy fiú vagy. És mik akartok lenni? Én szakács. Dani? Szakács. Szakács? Én rendőr. Rendőr? De miért éppen rendőr? Gyilkolni. Hát de én olyan, benne van a véremben, hogy valakit el kell kapni, vagy valami baj van. Most valakit el kell venni. Arra te vállalkozol? Örömmel? Én vállalkozok. Aha. A falu az milyen? Kiscsécs. Jó itt lenni? Jó itt lakni? Igen. Nem jó, ma szegénység van. Mi az, amit nem kapsz meg, de szeretnél? Mondjuk egy motort. Hát az még kicsi vagy, nem? Ne, dehogy. De egy motor kell venni. Nekünk van egy motor, egy lyukas. Nektek van motor? Igen. Neked van? És szoktál motorozni? Igen. Na de és akkor beszéljük meg azt, hogy mi a jó a faluban. Semmi. Mert itt a polgármester se csinálna olyat, hogy mondjuk a gyerekeknek egy játszótéren, mert lássa, hogy van sok kisgyerek, és akkor szinte megöléget az unalom. Jó, hogy néha kimennek, elhülyeskednek a focipályán, vagy fociznak, de akkor is. Azért lehetne neki csinálni egy játszóteret, vagy hogyha nem is bármit. Tehát semmi jó nincs Kiscsécsen? Semmi jó nincs. Milyen életet képzeltek akkor magatoknak? Hát milyen rendőr leszek, minden hónapban kapom a fizetést. Abból be kell vásárolni minden. De itt fogsz Kiscsécsen élni? Nem, én Miskolcon. Miért? Hát... Mert az város? Nem azért. Hát ott van bolt.
meg ez. Nem a szomszéd faluba kell átmenni a boltba. Én nagy leszek, én vagyonőr leszek Pesten. Miért éppen vagyonőr és miért éppen Pesten? Hát mert ott van munka. Te mit szeretnél az életben legjobban? Én családot. Családot? Meg. Kocsim minden megjelölt legyen. Faluban éljek, hogy ilyen. Nem menjen már el. És van ennek akadálya? Mit gondolsz? Nincs. Hogy így legyen? Nem is lesz. Valamit nekem beleszól az életembe, és bevelem az orrát. Igen? Meg úgy lesz, elsőnek meg nem szabad semmit tervezni. Miért nem szabad semmit tervezni? Hát mert most ő honnan tudta, hogy neki lesz, lehet, hogy nem is veszik fel munkájára, vagy honnan lesz pénze, hogy neki honnan, miből lesz pénze, de ő hisz magában. Ő hisz magában, hogy ő ezt mind megteremti. Ugye, Dani? Én meg a polgármester megyek. Te leszel mi? Igen. Te mi leszel? Polgármester? Igen. Mit gondoltok a televíziózásra, vagy a tévézésről? Ó, hát van olyan, jönnek ide kamerások, televíziósok. És csak a szegényeket mutatni. Legrosszabb házakit mutatik a faluban, meg ilyenek. Igen, de miért nem a leggazdagabbakat mutatni? Miért vannak itt olyanok? Hát vannak mondjuk Evelinék. Mondjuk Csikósék. Mondjuk valamit? Úgy minden nap megvan a kajánk, amit tegyünk. Úgyhogy nem vagyunk szegények annyira úgy. Hát de az is miért? Miből? Miből? Hát a pénz. De honnan a pénz? Kölcsön kellene. Ennyi. De meg kell Itt a legtöbb ember cigány? Igen. Cigányfalu. Legkisebb. Romák. Van egy pár magyar. És megyünk, nézzünk. Olyanokat hívnak, kimondjuk. Nem akarom már kimondani. Hogy? A városban valami keresztre azt írták ki, hogy büdös cigány, büdös romák. De Miklós, te nem vagy cigány? Hát cigány. Igen? vagyok. Igen? Előttünk nem mernek így beszélni. Hát nem rossz dolog. Nem, én olyanok szeretem magam, amilyen vagyok. Igen. Tessék? Olyanok szeretem magam, amilyen vagyok. Igen, nem érdekel. Én nekem most mindegy, hogy magyar vagyok. Én nekem most mindegy, hogy magyar vagyok, vagy cigány. Én nekem így jó, ahogy vagyok. Miért a cigány ugyanolyan ember, mint a magyar? Igen. Csak miért? A magyar egy kicsit fehérebb. Kicsit gazdagabb. Meg paraszt, meg ezek azok fehérek. Most lenézik a cigányokat. Nem, szó szerint a magyarok a cigányokat lenézik. A kérdés az, hogy meg miért? a parasztok is. Hát pedig úgy gondolják, hogy a cigányok szó szerint koszosak, meg ilyenek. Nem azért én megmondom az őszintét, én is amúgy a legtöbb magyart utálom, de nem mindegyiket, főleg a parasztokat utálom a legjobban. Én pontosan ezért, mert elnézik a cigányokat. Én pontosan ezért. Nekem másért amúgy nincs velük semmi bajom. Csak ez. Mondjuk például ő fél paraszt, fél cigány. Szegények vagyunk. Mindenki. Nincs kenyér, vagy az a nem. Mondjad, nincs papa. Nincsen papa. Na hát itt ez nagy derültséget keltett a helyi közönségünk körében ez a film. Itt már, hogy a gyerekeket is látok, és ez a záró kérdésem lesz, hogy ezeknek a gyerekeknek ne ilyen legyen a sorsa. Kérdezem, hogy ugye ami a műsorból, ebből az elmúlt 2 részből kirajzolódott, hogy van egyszer ugye a központi, mondjuk úgy adomány, a 8000 milliárd, ezt adja az állam, adja az ország, adja az Európai Unió. Van akkor a helyi szint, a helyi szinteket fölülről soha nem lehet igazán látni, legfeljebb Juhász Pál látja, akinek 30 vagy már annál is több éves gyakorlata van ebben. Szóval hogyan lehet megoldani, hogy ebből a 8000 milliárdból ne essen ki Kiscsés, és ne essenek ki az ilyen típusú települések, mert hogy ezeknek a gyerekeknek is pont olyan sors járna, mondom én, ez kicsit demagóg módon hangzik, de mégiscsak így van, mint az ország összes többi részén élőknek, és számtalan Kiscsés létezik Magyarországon. Bajnai Gordon. Több dolog kell ehhez. Az egyik, hogy tudnunk kell, hogy semmi rövidtávú nagy csodát nem szabad elvárni, de mégis most azonnal nagyon komolyan, nagyon nagy pénzeket befektetve kell ezzel a problémával, a gyermekszegénységgel, meg általában leszakadt térségekkel, az ország kettészakadásával foglalkozni. És tudnunk kell, hogy
15-20 év lehet, mire ebbe valami látványos változás eljöhet, de mégis most azonnal kell ezzel foglalkozni, nem lehet 4 éves, 8 éves ciklusokban gondolkozni. A másik, hogy olyan tudatos programokra van szükség, ahol nem egyszerűen csak azt mondjuk, hogy itt a rengeteg pénzpályázatok, mert a legelmaradottabb térségben még pályázni sem tudnak. Nem is tudják, hogy hogyan kell megírni, nem tudnak koncepciót készíteni, nincs meg hozzá a helyi elit vagy a helyi tudás, ami ehhez elengedhetetlen. Úgyhogy ki kell alakítanunk azokat a segítő hálózatokat, amik ezt létrehozzák. Ez folyik egyébként? Igen, dolgozunk egy programon, az lesz a címe talán, hogy nem mondunk le senkiről, és azt szeretnénk, hogy az ország legszegényebb 1 millió emberére koncentrálóan a leghátrányosabb helyzetű kistérségeknek egy kiemelt programot kistérségenként több milliárd forinttal indítsunk, ami egyszerre próbálja a gyermekek, a felnőttek, a foglalkoztatása, a helyi infrastruktúra kérdéseit kezelni. Szabó György? Nem volt eddig arról szó, hogy az uniós pénzeknek egy igen jelentős részét azt szerint osztják el, az kormányzati döntés, hogy mennyire hátrányos helyzetű egy rég. Ebből következik, hogy az egyik legtöbb forrás az észak-magyarországi régió fogja kapni, 7 évre ez 270 milliárd forint. Összehasonlításképpen itt talán jobban érzékelhető. A tavalyi évben kb. 10 milliárd forintot tudtunk így helyi szinten kezelni és helyi problémákra fordítani. Az elkövetkezendő 2 évben, tehát ideért ezt az évet is, 78 milliárd forint áll rendelkezésre. Ebből Kiscsécsnek is jut. Több. Amint említettem már, hazai támogatási forrásból is fog jutni Kiscsécsre. Juhász Pál? Az a baj, hogy tanuljuk azt is, hogy segíteni, hogy kell. A segítők is gyakran rosszul csinálják a dolgokat. Szerintem arról van, hogy mindenkinek meg kell tanulni ezt a dolgot, hogy ezért van ez 15-20 év. Európai tapasztalatok szerint 15-20 év. Mire valami látszik ebből. Így van. Ez teljesen jól mondjuk mondta. Már nem ezek a gyerekek, hanem a gyerekek gyerekei fogják ezt érzékelni. Ha legyünk pontosak, már ezek a gyerekek is az 5 évvel ezelőtt, maga egyik interjúból kiderül, hogy 19 éves még elkallódott, a 16 éves már szakmát tanult. Tehát valójában már az elmúlt években picit közelebb került ahhoz, hogy a magyar iskolarendszer nem volt hozzászok, hogy kövesse a gyerekek sorsát. Igaziból most tanulják meg, hogy kövesse a gyerekek sorsát, és nem úgy, hogy kikerül a 8-szor, aztán eltűnik a semmibe. Tehát a mostani 16 évesek közt már több van, aki valamilyen szakmát tanul, mint a 19-20 évesek közt volt. Hát ha azt mondja, hogy tanulják, akkor mi tulajdonképpen ebben megnyugodhatunk, mert ez jó jel. Azt jelenti, hogy egy 30 fős osztályból most már 3-4. 5 évvel ezelőtt senki. Tehát félretes nehesség. Van előrelépés. Igen. Köszönöm. Tehát ne értsük túl, amit mondtam. Megértettem. Köszönöm szépen. Most hát 2 részletben, tegnap és ma körülbelül ennyit tudtunk mondani Kiscsécsről, de talán Magyarországról is egy kicsit. Programunk speciális kiadását látták a vásárlóerő szempontjából legalábbis legszegényebbnek mondott magyar településről, a délborsodi Kiscsécsről. Mielőtt elköszönünk, műsorunk állandó rovata az időkerék következik, aztán még egy szóra visszajövök. Ma 11 éve, 1996. május 30-án szabadult ki a börtönből Pusoma Dénes, a 26 hónappal korábban ártatlanul elítélt, tragikus sorsú roma férfi. Pusomát egy idős asszony kirablásával és meggyilkolásával vádolták meg 1994-ben, majd a bíróság a gyenge lábakon álló bizonyítékok ellenére 6 év börtönre ítélte. A rendőrség később véletlenül egy másik ügyben vizsgálódva akadt nyomára a valódi elkövetőnek. A szabadon engedett és a felülvizsgálati eljárásban ártatlannak nyilvánított Pusoma ekkor kártalanítást kért a magyar államtól. Ennek elsőfokú elbírálásáig 2 év telt el, ez alatt az elkeseredett Pusoma Dénes öngyilkos lett. A bíróság később elutasította még a kártérítést is. Az ártatlanul bebörtönzötteknek legfeljebb az adhat reményt, hogy az Alkotmánybíróság 2003-as határozata nyomán még akkor is jár a fájdalomdíj egy elítéltnek, ha például Pusoma Déneshez hasonlóan az illető nem fellebbez az ítélet ellen. Dolgaink így mennek, 2007,
május 30-án. Jó éjszakát és sok szerencsét!